micsoda? Hey, mi ez, hogy micsoda? Hát Jó süt reggelt a nap, kívánok. gyönyörű idő van itt Révfülöpön, mindenkit szeretettel köszöntünk, ez a balatoni nyár, és tessék megnézni, hogy milyen balatoni és milyen nyaras lett Évi. Mert ugye egy kicsit azért lehűlt az idő, valljuk be őszintén, viszont tegnap is úgy jártunk, hogy reggel itt a reggelórakban még kellemesen hűvös volt, és aztán utána délelőttől kellemesen meleg. Az a nagy forróság az állítólag már nem tér vissza, de azért gyönyörű nyárvégi időnk Mondjuk van, nem és ezt kihasználjuk zenével. De a forróság főzéssel, egy szép sülőnek nem hölgyekkel. jó, mert hogy te sütni fogsz, és megint te fogsz sütni, meg főzni. Na de nem meg csak, hogy mindenfélét. sütni meg főzni, hanem egyenesen grillezni a Budapest Ragtime Banddel, akik majd azt is bebizonyítják nekik. Lovak is léteznek, nagyon jót tesznek a gyerekek lelkének, és beszélünk egy templomról is, amely segítségre szorul, ezért egy jótékonysági koncertet adnak majd Egy nagyon érte. szép koncerttel segítenek rajta. Aztán persze, ha már felújítások, ha már segítségek, a Festetics kastély korszerűsítése is téma lesz a mai napon. Egy egészen különleges lepkeházzal és Trópusi dzsungelt idéző feelinggel. És ha már renoválás, akkor jó, tehát milyen a sminked? Ezt nem kellett volna. Bocsánat, tehát Szóval a beszélgetünk sminktanácsadás majd is lesz. Fibivel. Véger Fibi készül arra, hogy bemutassa a hölgyeknek azt, hogy hogyan készíthetnek el egyszerűen egy kellemes nappali sminket, és még ennél is egyszerűbben néhány vonással hogyan alakíthatják át igazán szép esti sminkét. És akkor mondhatom, Na, hogy mondd. itt lesz a női vízilabda válogatott 3 hölgy tagja, és maga a Jakabos Zsuzsanna is. Úgyhogy Fogadjunk, hogy róluk nem jut eszedbe a renoválás. Nem. Tehát akkor kezdjük el, ez a balatoni nyár Révfülöpről. Zenével. Abszolút nagy szeletelésbe, aprításba, nyúzásba, filézésbe kezdtek itt a konyhánkba, hát mi finom készül? Hát ez egy süllő lesz, de a legegyszerűbb módon. A legegyszerűbb mód? Igen, Melyik a legegyszerűbb mód? Hát sörtésztával. Igen. Van. Milyenkor a sminkelésben, az alapozásban, évszakváltáskor? Hát az alapozásba akár változhat is. Mondjuk a sok alapozó már régóta úgy mondanám nem divat, úgyhogy nem kell vastagon vakolatot feltenni hétköznapra, és ezért nappalra sem, tehát se nappalra, sem éjszakára, tehát az alapozásban semmiféleképpen. Talán annyi, hogy jobban eltűrjük magunkon a kicsikét több sminket. Nem mindenkinek állnak jól ugyanazok a vonalak, nem mindenkinek állnak jól ugyanazok a színek. Nyilván ezért is volt szükség arra, hogy egy könyvben, illetve amerre jársz, elmagyarázd azt, hogy kinek mit kell tennie annak érdekében, hogy minél jobban nézzen ki. Vannak mégis olyan aranyszabályok, amik a legtöbb emberre, a legtöbb nőre igazak lehetnek? Hát én azt gondolom, igen, tehát általában a karikák, a szem alatt például az mindenkinek van egy picike, tehát oda mindig lehet egy kis korrektort használni. A felső szemhéj hangsúlyozása a szempillatőbe, az mindig egy kicsikét ilyen nyitottabbá, tágabbá teszi a szemet, tehát ezek ilyen dolgok, hogy az azt gondolom, hogy senki nem lő félre, hogyha ilyesmi. Majdnem készen vagy már a modelleddel a nappal is sminkkel. Elmondanád nekünk néhány szóba, hogy mi az, amit ővel tettél? Közben Igen. nyugodtan folytathatod a munkát, mert legalább Felteszem látjuk, még hogy csinálod. pirosítót, azt hagytam utoljára. A pirosítót gyorsban elmondanám, hogy a fül és az orr közé a csont alá szoktuk tenni. Ezt nagyon sok nő, ezért nem is használ inkább pirosítót, hogy ne tegye rossz helyre. Tehát erre a helyre tesszük a pirosítót, egy körülbelül hasonló ecsettel, és szépen elmaszatoljuk. Tehát az a lényeg a pirosításnál, hogy a szélek azok mindig szépen satírozottak legyenek. Közben Norbi itt a háttérben csendben figyeli, de nem voltál te mindig ilyen csendben, hiszen nagyon sokszor kattogott a gép a kezedbe, addig, amíg Fibi sminkelt. Nagyon sok mindent fotóztál már te is az életedben. A sminkek fotózásánál mi az, amire a legjobban oda kell figyelni, az, hogy a kép jól sikerüljön? Gyönyörűen sikerültek egyébként a képek. Köszönöm. Szóval mi az, ami ebben kihívás, vagy ami ebben más? Igazából én elsősorban divatfotós vagyok, tehát a beauty fotózás az egy picit más. Annyiban talán, hogy itt minden a sminkről szól. És ugye az a lényeg, hogy ezek az apró részletek nagyon kijöjjenek egy fotón. Úgyhogy erre kellett figyelnem igazából, hogy a megvilágítás szempontjából tökéletesen átjöjjenek a sminkek. Egyébként nagyon bevállalós ez, most én női szemmel mondom, hogy itt ebben láthatunk olyanokat, hogy sminkelés előtt, közben és után ezek a fotók, ezt maguk a modellek hogy viselték? Ők hozzá vannak ehhez szokva, tehát így tudják ezt, hogy nem úgy néznek ki, mint a való életben, úgyhogy ez nem zavarta őket. Másképp kell sminkelni egy fotózáshoz, mint a hétköznapi életben? Igen, természetesen. Mi az, ami a legnagyobb különbség egy hétköznapi és egy fényképre készült smink között? Hát az például a lámpák erőssége, a villanás, az nagyon sokat visszavesz a smink erejéből, tehát mindig erősebbre kell sminkelni egy fotózáshoz, mint egy hétköznapra.
Hamarosan átalakulsz, és a szép kis kellemes nappal is minkedből esti smink lesz, ezt is megmutatjuk majd. Köszönjük szépen. Na de most egy kicsit